Szereti Jézusom, oly csodás, szépséges hajlalom, ó áldalom, ó áldalom. Drága jó Jézusom, áldalom. Да, мы только что посмотрели, мы с утра уже в пути, и мы очень уставшие и очень опытные уже. Тебе дать стучек? Нет, нет, нет. Спасибо. Вот там на коллеге Рута утром будем, и знаю, что программу год, и egy kis tapasztalatot szereztünk a városból, kis. Это наша община. Ez a kis gyülekezet, ez a zövénk. Еврейская община верующих Иешуа. Это жидо гюлекезет, хиво, тат хиво крестень, жидо, тат жидок, де крестень хиво гюлекезет. Мешиаши жидо. Как вы заметили, она небольшая община. Это шайнош, это не большой козышек, это кичи козышек, это не проблема. Это не проблема. Самое главное, что по слову, двое троицы во имя мое, там я посреди вас. Azt mondja, hogy ez neki nem probléma, de az a legfontosabb, hogy mindenki egymásért van. Чтобы нам приходили действительно с открытым сердцем перед Богом. Neki az a fontos, hogy nyitott szívvel jöjjenek az emberek ebbe a gyülekezetbe az Istenhez. У нас обычно в шаббат собрание. Tulajdonképpen náluk hetente sabatkor találkoznak, tehát akkor van gyülekezet. И во вторник. Akkor gyűlnek össze. Во вторник у нас молитвенное собрание. És kedden van nekik egy imakörük. Но так как на этой неделе у нас были изменения, и поэтому мы как раз на этой неделе перенесли на четверг на сегодня. Обычно у нас во вторник. Молитвенное собрание. Но на этой неделе мы перенесли его на четверг, на сегодня. Потому что у нас в Хайфе есть институт. И там были занятия. Во вторник. Там есть у нас община Шавицион, пастор Леон Мазин. Да, тут ван egy olyan пастор képző oktatás. Что это Шавицион? Да. Можете это? Это возвращенный национ. Возвращенный национ. Tehát ван egy olyan képzésük, hogy visszatérő nemzetiség címmel. Tehát nemzetközi, rengetegen sokan jönnek vissza Amerikába, bevándorlók. És akkor még egyszer jönnek vissza. És akkor elnevezték egy nemzetközi. Кто-то знаком с Леоном Мазином? Пастор Леон Мазин, кто-то знаком? Valaki ismeri Леон Мазинт? Valaki közülük? Так как мы сегодня перенесли вот это со вторника на четверг, заметили, у нас не так много народу сегодня. Azért van ilyen kedés részvevő a mai gyülekezetben, mert áttették a keddet csütörtökre, és az emberek általában kedden szokták meg, hogy kedden van alkalom. Nem mindenki tudott eljönni. Двух словах. Pár szóban még el szeretném mondani, hogy как у нас происходит собрание? Hogyan működik nálunk az alkalom? Может, это вам интересно? Lehet, hogy érdekel benneteket? Мы прежде всего считаем себя евреями. Ők maguk, понятно. Ők magukat zsidóknak tekintik. Как вы по-венгерски? Zsidó. Рад познакомиться. Поэтому, хотя бытует здесь мнение, что еврей не может верить в Иешуа, Итван
a mesél Jézusban. Nem ismeri el Jézust. Tehát itt egy olyan általános felfogás van Izraelben, hogy egy zsidó nem ismerheti el Jézust. Евреи считают, что тот, кто уверовал в Иешуа как мессию, он изменил веру, изменил религию, ушел из иудаизма. А жидок аст утекитенек а крестеньякре и Иисусра, хоть Иисус мегвартостатта а törvényeket и elszakította a zsidókat tehát a régi törvényeiktől. Мы с вами знаем, кто был Иешуа. Tehát mi tudjuk, hogy ki volt Jézus. Attól függetlenül, hogy ők zsidók. И все апостолы были евреи. És minden apostol zsidó volt. Akik itt vannak velünk, ők tudják, de ti is tudjátok, a halleluját fogjuk elénekelni. Halleluja, minden nyelven halleluja. Мы будем петь очень простую песню, halleluja. Вы можете вместе тоже с нами петь. И это для улучшения вашего веры, улучшения вашего. Я не знаю по-русски, как это надо говорить, когда вот это чувство, которое, божевое чувство придет, да? Божество. Да. Engedjük, как это называется? Божество. Божество, да. Engedjük, hogy leszálljon Isten jelenléte. A Szent Szellem. A Szent Szellem. Leszáll Isten vele volt te kér. Értették? Ponyeni? Engedjük? Ponyeni, de? Yes. És tehát, hogy leszáll Isten jelenléte, Isten meg fogja mutatni, hogy mivel kezdjünk. Egyelőre az a lényeg, hogy a szívünket nyissuk ki. Самое важное, что наше сердце, чтобы было открыто, а потом Бог покажет, как будет дальше. És most egy pillanatra beugrott, végül is a mamám is Ukrajnából való, a régi magyarországi részről, de Ukrajnából. Jó mama z bivšava Ukrajiny. Nem véletlen, hogy valahogy itt vagyok, mert azt kezdtem, mit keresünk mi egy orosz gyülekezetbe, uram? A je to vepsi, очень, очень классно, что мы здесь и вообще, что мы туда попали. Вообще. Istennél nincsenek népek, meg nemzetek. Istennél az ő gyermekei vannak. Перед Богом все одинаковы. Amen. Már is hozzáfogunk, hogy tudjunk haladni, mert értünk jön a busz. Jó? Mikrofont kérünk. Először te kell mondatok. Nem egyszer, tehát nem mindig. Halleluja. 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 Érincs. Mi van egy időben, vagy ha valamit mondok, azért mondjad, hogy mit tudom. Érincs meg ma minket, Istenem. Ma érincs meg ezzel a szent kenettel. Közben hangosan megmond. Hát érincs meg ezzel a szent kenettel, Uram, ma minket. Állj fel! Hangosabban. Húzd Bóg nás patrógat svojimi... Помогите, пожалуйста, поехать мне в обод или... Коснется наш, да, чтобы почувствовали Бога. Все хорошего. Сидят книжки. Hallelujah.
gyógyító kenet. Valami fog történni, valami változás a szívetekben. Ez jó lesz, igaz?
Köszönjük, hogy megáldod ezt a mai alkalmat. Спасибо большое. Érints meg mindannyiunkat. Спасибо большое. Спасибо большое, что ты подарил. Az Úr Jézus szemnevében. Átadjuk neked. Имени Иисуса Христа. Uram, és cselekedd meg, amit meg akarsz az ő gyülekezetükben. Amen. Sok mindenem mentél keresztül, de nem hasztalan. A férjed elejét. Szabadulást. De ma itt szavaival megpecsételjük, Uram, az ő gyógyulását. A itt szavaival, a Krisztus sebeire meggyógyul. Slava Vieram. Hiszük a Szentírás igényét. Nehézség volt az életében. Nem volt könnyű ide eljutnod. Most már jó. Nem mindig volt ilyen jó. De hiszük, hogy jó lesz. A felejtés tengerébe menjen minden nehézsége. Az érzelmeidre adjon Isten gyógyulást. Szabadulást meg. Érincs meg tárnyát, Uram. Halleluja Jézusom, halleluja Jézusom, halleluja, halleluja Jézusom, halleluja Jézusom, halleluja. Halleluja Jézusom, halleluja, halleluja Jézusom. Halleluja Jézusom, halleluja Jézusom, halleluja, halleluja Jézusom.